Hát sziasztok, én vagyok az Janka. Ma a betörésről fogunk beszélni. Hát, nem tudom, ti mit tennétek, hogyha betörne egy betörő a házatokba? Én azt tenném, hogy itt ez a spray, Rexona, ilyen csipkés hát az a long lasting protection, hát ez angolul van, de hát én nem fogok nektek fordítgatni, észszerű. Én nem vagyok egy ilyen de nagy suli rajongó, tehát na, Google fordító, ennyit mondok. Na hát itt ez a Rexona spray. Tehát ez 48 óra hosszán keresztül hat, és hát na ételszer, de olyan, mint a borspray, szóval na, ennyi. Befújjuk a betörőt, aztán 2 napon keresztül nem lát semmit, mert sötétség van, elhomályosult minden. Hát na, kicsit beleszítuzzadva a szeme, már meg lükte, ekkora lesz a feje. Na így. Hát, sziasztok megint, hát most be vagyok parázva, fosok, mint az állat, mert olyan hülye idő van ott kint, itt bent is már majdnem elmegy az áram, hallod? Hát nagyon durva. Meg, hú, hallod, megmutatom, mit kell csinálni olyankor, hogyha elmegy az áram. Itt van egy kis lámpa, egy zseblámpát, vegyetek elő. Itt van, itt a zseblámpa. Hát, rakjátok ide az asztalra. És kezdjétek el kifesteni a körötöket. Megnyugtat titeket, ennyi. És visszajött az áram. Hát, tudjátok is élni, akkor kikapcsoljuk a zseblámpát, végül is árammal működik, na mindegy. Na, hát a hó esik, szakad, minden baja van, jég, eső, hó, ez mindegy. Na, hát felhő, minden, Dunántúlon vagyunk. Le van zárva Veszprémben. Ötszínre kell menni vásárolni. Bocsánat, az azt